music, please. Állandóan ötletelnek, az a baj, jönnek itt a hülyeséggel, az a baj. Már megint kitaláltak valamit, az a baj, állandóan okoskodnak, az a baj. Voltál lenne a gembán? Az nem baj. Ja, hogy tűsarkúban mentél le? Az a baj. Egész nap a monitor bámulod, az a baj. Na húzzál le a gembára, akkor nem lesz baj. Polcfelirat hiányzik, az a baj, meg a pulcsi itt a széken, az a baj. Graffiti a könyöklőn, az a baj. Az audit meg 100%, az a baj. Raktárhelyet befócozzam, az a baj. Direktöltés sikersztori, az a baj. Bátrak vagyunk, bevállaljuk, az a baj. Tervezni meg később fogunk, az a baj. Kevés ez a BPS pont, az a baj. Ha 600 lenne, az nem lenne baj. Ha állandóan benchmarkolunk, az a baj. Ha ide jönnek benchmarkolni, az a baj. A 20 millió a készlet, az a baj. Amikor lementünk 10-re, az volt a baj. Ha tele van a raktár, az a baj. Ha meg nincs miből gyártani, az is baj. Hát hova tegyem ezeket? Ez a baj. Már megint sokat rendeltél, ez a baj. Túlrendelt a pool, az a baj. Hát beszélsz itt a hülyeséget, ez a baj. Kapod, vágod, érted, érzékeled, pörög rá, gondold, hogy veszed. Hallod, fogod, megvan, kened, tapasztalod, frankon, követsz. Rossz a forecast, az a baj. A beszállítók meg meghűlnek, az is baj. LTCP a sok lesz, ez baj. Ha a gyártás is meghűl, az a legnagyobb baj. Levelünk teljesülés mennyi? Az a baj. Visszajött egy kis puszkártya? Az volt itt a baj. XXL rendelés? Az a baj. Meg hogy volt ez az előgyártás? Az a baj. Load formation mindenre, ez a baj. Hetente újra kell számolnom, az a baj. Elgurult a fagó, jó, az a baj. Elveszett a Kanban kártya, az a baj. Tiltsuk ki az ásgépeket, az a baj. Hát megint mennyi paletta van, az a baj. Gyütkocsi helyett konyhaszekrény, az a baj. Hogy fogják ezt húzogatni, ez a baj. Szűkebb lett a közlekedő, az a baj. Nem fér el a milkram, az a baj. Hát messze van a szupermarket, az a baj. Jeepkocsit kell tologatni, az a baj. Túl nagy ez a jeepkocsi, az a baj. Hát mert 40 perc van rajta, az a baj. Le kéne menni 20-ra, az a baj. De szalfeltöltő nem bírja, az a baj. Drága az Andon, az a baj. Ha pirosan ég, az a legnagyobb baj. Ha gyárt a sor, az nem baj, sőt, általában az a legkisebb baj. Pontcipre kell mennem, az a baj, kaptam egy lapot, az még nem lenne baj. Hetek óta ezt oldjuk már, az a baj, a BPS meg lepontozta, az a baj. Kapod, vágod, érted, érzékeled, pörög rá, gondold, hogy veszed. Hallod, fogod, megvan, kened, tapasztalod, frankon, követsz. Hiba nélkül kéne gyártani? Az a baj. De ilyen beszállítókkal? Na ez a baj. Örülünk, ha egyáltalán beszállít. Az a baj. Hogy a beszállítóváltást tartjuk sokáig? Az a baj. Túl nagyok a sorok, az a baj. Lean dizájnoljuk meg, akkor nem lesz baj. Nem csúszik el a fogaskerék, az a baj. Szapta a kivitelező, az a baj. Nem adtál le ESS-t, az a baj. Hogy ötleted sincsen, az is baj. Ha elromlott a mikród, az elég baj. Ötlete és nyerjegyet, abból nem lehet baj. Pénteki announcement, az a baj. Ki bírja ezt lekövetni, az a baj. Sorfeltöltő kell a sor, az a baj. SLP jól kezdődik, az nem baj. Túl kreatív vagy, az a baj. Ezerféle csavar van már, az a baj. Olcsó lett és innovatív, az nem baj, sőt általában ez a legkisebb baj. Horváth úrnak logriport kell, az a baj. Ja bocsánat, ez így önmagában nem lenne baj. Nekünk erre a makrót írni, az a baj. Jobb item, meg csak egy van, az a baj. Beszélj, írss le, az a baj. Ha túl keveset mond, az a baj. Ha más a téma, az a baj. Ha go and think, akkor nem lesz baj. Magadra ismertél, az nem baj. Sok a probléma, szerintünk ez se baj. Segítenünk megoldani, az nem lenne baj. Nyomatjuk a refrént, abban nem lehet baj. Kapod, vágod, érted, érzékeled, pörög rá, gondold, hogy veszed. Hallod, fogod, megvan, kened, tapasztalod, frankon, követsz. Hey!